Ennyi? Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the whole? Mi a terv? Bemegyünk és lelőünk mindenkit. De hol megyünk be? Itt alul? Szoki. Jó. Abba a lyukba lőttél be? Aha, eltér. Igen? De akkor ti menjetek már előre, mert ti fogtok gyorsabban futni. Igen, tudom. Megyek kucsónak. Mert nyomódik a fel, ez itt tud lökni. Várjál? Mit? Nem a játékon töltöttél már? Amúgy. De, Én úgy emlékszem. Mi van? Ugye adtál játékon? Nem krónóztad le? Nem. Ezt 2 fegyvert kellett volna fogni, és nem krónóztad le? Elfelejtettem meg, hát nehéz 10 már. De csak az orrát meglőni. Na. Jó. Te is az orrát. Na, Úgy tetszik az úgy. hoppá. Minusz 30 000 az értékében. Lekoptatom. Fizes ki, figyelj. Ne felejtsd, ügyes fel kell. annyit fizes, amennyit fizettem. 0 forintot? Ilyen hülye? Nem a szüleid vették? Vagy nem kaptad? Számolj. Na, Csinálj, hogy fizes. fizes ki. Azért, mert most az újaknak elmagyarázták a Jó, dolgokat. mínusz fél óra. De ugyanez lett volna, hogyha ott állunk és mindenkinek magyaráznak, szóval fogd be. Ha, Jonathan Gasly. Azért, mert... Bocsi! Hallok ki ebben. Aha. Sárgát. Már is. Hármat kiszedtem ott az ajtónál lent. Szép. Mi a fasz? Ezt én se hittem el. Mire vársz? Mit vársz? Ha ott halsz meg. Ja! A sajátodnál, hát az eneminél miért izénél 10 másodpercet? Várja, melyik? Nem switch. Gyors. Hallott? Meg volt! Piros van itt! Nem lőttél, ugye? Ja, jó. Aha, már azt hittem. Ja, bocs, oké.
Késelni akartam, bocsi. Elfutottál. Az megvolt! Pedig előttem. Előbb még a mellényed volt. Igen, amikor kijöttél az ajtón, de... Nem baj, nem baj. Au! Ennyi. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Gyere ki! Mindjárt! Ricsi, nyisd onnan! Nem jövök, mert kell a baby. Ó, köcsög, az fáj! Bocsi! Másik srác az hol tűnt, a Levi? Vagy... Ja, ott van, akkor az a Levi, jó. Megvolt! Kilógtam, meg. Bocs! Nem ment golyóra, majdnem. Visszaállok én is, szép volt. Szép volt. Dobd el! Megvolt! Megvolt! De bocs! Köszi, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és osszátok meg másokkal is. Ha pedig feliratkozáson kívül szeretnétek minket támogatni, akkor a leíráson megtaláljátok erre a lehetőséget is. A következő videóban találkozunk, sziasztok!